Szia! A Shanghai-Hangzhou vonatállomáson vagyok, éppen várom a becsekkolási időpontot. Reggel 8:35 van, egy nagyjából 6,5 órás vonatút vár rám, nagysebességű vonattal. Nagyon izgatott vagyok, mert még sosem utaztam ilyenen, de már nagyon rég szerettem volna kipróbálni. Úgyhogy meglátjuk, folytatjuk tovább. Lassan beszállás. Most kocsi. Majdnem 7 óra vonatozás után megérkeztem ezzel a masinával, mindjárt mutatom nektek. És ahol pedig nincs vonat, de ilyen nem tudom mennyire látszik. Ilyen kábelt húznak ki. Szállásra a vonatpályaudvarról, egy idősofőrrel szokásos módon, ami a helyi Uber. Körülbelül 20 perc, eléggé elfáradtam a hosszú útban. Holnap izgalmas kalandok várnak megint csak. Itt pecáznak a hídról, nagyon vagány. Megérkeztem a szállásra, nagyon aranyos bácsi a tulaj, viszont elég hideg van, most bekapcsolta nekem itt a fűtést, úgyhogy nézd meg, van egy jó nagy ágy, nagyon szép kis fürdőrész.
Fantasztikus a hely. Rengeteg ember van, többen vannak, mint Shanghaiban. Ez... Ezek a tradicionális ruhában, ez nagyon tetszik nekem. Ezt a grillezett polipot fogom megkóstolni. Ez is egy utcai étel, rendeltem, ha jól gondolom. Nem értettem, hogy mit mondanak. A fordítóprogram se nagyon segített, ebbe a cipóba tesznek bele mindenféle hozzávalókat. A néni süti éppen csak a gőzben, nem nagyon látni. Ha ott pirítja. Lehet, hogy ilyen kínai girosz. Gondolom, valami ilyesmi lehet. Ez lett a végeredmény, ahogy gondoltam, ilyen kínai girosz, de nagyon-nagyon finom. Spicy, elég fűszeres, mindenféle ízbomba, nagyon komoly. Nagyon szuper a helyszín, nagyon tradicionális. Fehér embert még nem láttam. Többen jöttek oda, hogy fotót készítsenek velem. Nagyon érdekes, kicsit ilyen szürreális élmény az egész. Fantasztikus. Shanghai-tól jöttem körülbelül észak-nyugat felé egy ilyen 6,5-7 órát. Sej. 没事。好吃吗？ Bocsánat, csak közben megkínáltak egy ilyen kóstolóval. Úgyhogy folyamatosan tartok észak felé. Most körülbelül tervek szerint 2 napot töltök itt. Az UNESCO egyik örökségét fogom megnézni. Majd meg fogjátok látni. Ez itt Longzhang, Kína egyik legrégebbi városa. A története több mint 3000 évre nyúlik vissza. A város különböző korszakokban 13 kínai dinasztia fővárosa volt. Köztük a Han, a Wei és a Tang dinasztia idején is. Amikor Krisztus után 493-ban az északi Wei dinasztia ide helyezte át a fővárosát, Luzhang
nem csak politikai központ lett, hanem a buddhizmus egyik legfontosabb kínai bázisa is. Innen indul az út a Longmen barlangokhoz. Didibe ülök ismét. Megyek erre az UNESCO örökség helyszínére. Most ez egy beszélgetés. 郑重， Azért 真 is. 是了，对不起啊，对不起啊。好好好。 Na, kiszálltam a taxiból. Megyek, megnézem. Ahogy jól látom, ott van, hogy tickets, vagyis jegyeket itt lehet megvenni. Nézem, ez is jó nagy terület lesz. Megszokott Kínához, de meglátjuk. Útlevelet mindig elkérik. Mindig tudni kell, hogy ki hol merre jár itt az országban. Nem ám csak úgy van. Régi Jackie Chan filmek részeges karatemester ilyenekbe cipelte a bort haza a mesternek 2 ilyen nagy balhába. Amit itt látunk, nem egyetlen korszak műve. Ezek a szobrok több mint 400 éven át, nagyjából Krisztus után 493 és 900 között készültek. Ez idő alatt több egymást követő dinasztia nyúlt ugyanahoz a sziklafalhoz. Generációk dolgoztak itt, gyakran úgy, hogy nem látták meg munkájuk végét. A Longmen barlangok nem egyszerre épültek fel. Ez egy 4 évszázadon át formálódó történelmi folyamat kőbevésve. Nézd meg ezt a hátizsákot is, ez itt nagyon gyakori, kiaggatják mindenféle dolgokkal. A sziklába vájt buddhák története itt Longzhang térségében, Közép-Kínában kezdődött. Ez a város Krisztus után 5.-7. században a kínai birodalom egyik legfontosabb politikai központja volt. Ebben az időszakban a buddhizmus gyorsan terjedt Kínában. A vallás, az államhatalom és az uralkodói legitimáció szorosan összefonódott. A szobrok nem csak vallási célt szolgáltak. Azt üzenték, a birodalom stabil, a rend örök, és az uralkodó hatalma isteni rendből ered. Ha közelebbről megnézzük ezeket a szobrokat, feltűnik, hogy nem egyformák.
Az arcok szigorúbbak, vagy éppen lágyabbak, a formák változnak. Ez nem véletlen. A Longmen barlangokhoz legalább 2 nagy korszak és több dinasztia járult hozzá. A történet az északi Wei dinasztia idején kezdődik, Krisztus után 493 körül, és a Tang dinasztia idején a 7.-8. században éri el a csúcspontját. Összesen több mint 400 éven át formálták ezt a sziklafalat. Olyan fura érzés, megint fotóra kértek. Tegnap este is ezt az ősi városba ezt tapasztaltam. Fehér embert még eddig nem láttam. Se tegnap este, se itt ezen a helyszínen ma. Persze egósimogató, vagy nem is tudom, hogy mondjam, de olyan nagyon furcsa érzés, ahogy mész az emberek között, és látom, hogy böki az egyik a másikat, hogy azt nézd meg. Nagyon olyan, olyan kicsit olyan filmsztáros feeling, hogy nem tudom, mennyire nem látnak, hát a gyerekek is oda jönnek, és hogy hadd fotózkodjanak le velem. Nagyon érdekes. Végig ezt tapasztalom itt is, meg a múltkor is. Na hát, mai kardió szintén megvan, elég magasak a lépcsők. Nagyot kell lépni. Úgy látom, ez a fő attrakció, a legnagyobb szobrok. Az imént találkoztam egy kínai párral, végre tudtam valakivel beszélni, ők az USA-ba élnek, és elég jó angoluk volt. Ők azt mondják, hogy nagyjából 1500-2000 éves ez a helyszín. És még meredek is. Meg a lépcsőfok is magas. Ez jó meccs lesz. Jó van még. Jaj. Húha. Na, ez váratlan volt. Dél van. Itt is harangoznak délről. Nem valószínű, csak óránként. Na, már nem is fázik az ember annyira. Itt megint útlevél check van. illetve ID check, csak részemről útlevél. Még nem lépcsőztünk eleget. Bent kiderült, egy jó ember 1936-ban 50. születésnapjára építette ezt a szettet.
Elég sok pénzt dobáltok be. Hát lefele menni azért jobb egy kicsit, mint fölfele. Küldetés teljesítve. Ez is megvan, még sincs este. Nagyon tetszett. Nem tudom hány ezer vagy hány tízezer kis faragvás, meg mindennel együtt mi hány szobor volt. De részemről ennyi volt ez a helyszín, holnap már utazok tovább egy következő lokációba, ami szintén hasonló téma, de teljesen más. Szerintem jó. Ha érdekel, gyere és tarts velem, nézd meg azt is. Szia!